Mára már 70 ezer forintra drágult egy tonna étkezési búza, holott az aratás után 50 ezer forintról indult. A búza drágulása miatt tovább emelkedhet a liszt és az azt tartalmazó élelmiszerek ára. A kilátások nem jók, mondja a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara Baranya megyei igazgatóságának elnöke. Azt látjuk már, hogy az előszerződéses kötések, ami az idei évre köttetnek, azok már sokkal magasabb áron köttetnek, mint ami tavaly ősszel eladtuk a terményeinket, vagy a tavaly nyár folyamán. A Mohácsi Malomban naponta 8-10 tonna búzát dolgoznak fel. A szakemberek szerint áremelés nélkül nem bírná ki az iparág ezt az évet, így a januári után áprilisban újabb lisztáremelés következhet. A kenyérben átlagosan 70% a liszt aránya, és a költségek mintegy egyharmadát teszi ki ez az alapanyag. Kovács Emese pécsi pék szerint nagy gondot okozhat, ha 10%-nál többet emelkednek a lisztárak. Elhangzottak már 20-30, akár 40%-os számok is. Nem tudom, hogy mi lesz belőle az igazság. Azt gondolom, hogy van egy olyan szint, amit már egész egyszerűen nem lehet majd fölvállalni. Egy paksi gabona kereskedelemmel foglalkozó cég ügyvezető igazgatója azt mondja, világpiaci okai vannak a gabona hazai áremelkedésének. Kína a jellemző piacairól, politikai és egyéb más okokból is kénytelen volt továbbállni, és eljött szétnézni a Fekete-tengerre, ugye ahova a magyarországi áruk is nagy százalékban kerülnek, és onnan mennek aztán a végső felhasználási helyeikre, a Közel-Keletre, a földközi tengernek a medencébe, ugye ezek a mi konvencionális piacaink, nem Kína, és ezen a piacon, ami azért a világpiac szempontjából nem a legmeghatározóbb, megjelent egy óriási vásárló, aki ugye 1,5 milliárd embert szeretne etetni. A szakértők úgy számolnak, hogy az idén csupán 100 ezer tonnás lesz az átmenő búzakészlet, márpedig ez jóval elmarad az átlagostól, ami 300-400 ezer tonna szokott lenni. Ebből az következik, hogy óbúzát szeptember-október környékén nem lehet majd találni az országban.